Túl sok lesz a gármó még a végén. Na jó van, vigyed el. Jaj, nézd már, de habos. Na még arról is egy fényképet. Na majd én így. Nézzem. Ugye ez nagyon csinos, a nagyon szép legény. Jaj, de jól néztek ki. Jó, nem vagyunk még túl öregek. Az igazság. De most még nem rúgott? Legény akar valamit. Vigyázzatok! Már most? Még kis Én 50 év után szeretem a martizat. Mindig keres, hogy ott vagyok ez a hanyfa. Papa, most már tényleg a következő 50 évre kell rágyódni, és akkor el Hát lehet 50 mondani, hogy... évre, a következő 50 évre, de viszont csak amit majd jók belőle. Ami majd sikerül. Na, sikerül. Ó, te kereszt tüzében éptek itt az polgármester, nem? Na gyere, fogjatok pedig. Szedjétek. Jó étvágyat! Jó étvágyat! Szedjétek, akkor jó vacsora. Jaj, de szép. Karál. Nehogy is. Hú lesz jövőre, hegyek mondjuk is van. Amikor van egy két, mit csinálsz a rúzsával? Azt is elvágod? Megfelelsz egyik a Sanyi, másik a Így, hogy el nem törjön. Az a marcipán. Csak 3, azt hittem 2. Jaj, de gyönyörű. Ebből jön a szekér. Miért? Nem szereted az édességet? Valamikor azért szerette. De ebben még van. Az anyjában. Fekete. Állítólag az fekete erdő, az fehér, azért kérdez. Fekete erdő, fehér. Átszálltam. Ne fogd meg a kezed! Az, hogy megyedik el. Akinek nincsen tegyük. Mi van nekem? Nekem 5 ujjum van. Érzem, hogy rokogat még. Akkor az nem megy. Nézd már. Jó, az ilyen jó. Nagyon közel volt. Ha mindjárt, hogy gyalapodj! Gyalapodj! Készül az éjszakán. Marad bőven sejszi. Kenni a szája szívni. Hogy jobban csúszol. És mindeznek van örökítve. Akkor az olyan, mint hirdenek volt egy gyertya valamikor? Jó. György, emlékszel? Az elsőt mindjárt itt a végig. Gyere. És akkor meg a tejszínhamra rá. Az sem voltam. Mit várod? Na, így van. János,